Azt mondja, hogy 42, 21, és akkor a másik jön 14, 14. Ilyen nagyfai szeggel szegezzük, hogy fogja gúrni. Gúrni spanoló, vagy havadárfaszítővel megspanolom. Azért kell megspannoljam jó keményen, hogy tartsa meg a rugókon. Persze jön keresztbe, és így átlóson, úgyhogy tartsák egymást. És akkor ára boruldik túlfelé a rugó. 13,5 éves koromban kezdtem dolgozni. Mentem inosnak, voltam 2,5 évig inos. Első évben Bukarest, mert Perisen voltam iskolában. Másodévben pedig Szucsjában, 3 hónapot. Inos voltam, akkor 2,5 év után szabadultam fel, és azóta folytatom. 1969. június 14-én mentem inosnak. Ez a kalapács 1969. szeptember 2-án csináltuk. Még azóta megvan. Ez a zulló körülbelül 30 éves. Ezeket a gyárban megcsinálják ilyen spirálrugókat, azokat meg kell igazítani, egyformák legyen. Ezek 7-es rugók, minél több spirál van benne, annál kényelmesebb. Minél kevesebb rugó spirál van benne, annál keményebb, merevebb. És azért inkább több karikás használni, hogy legyen kényelmesebb. Na, kandélcénával várom én, nincs akivel. Sajnos nem vette senki át a mesterséget. Erdővidéken és a hagyományos kartozásban nem tudom, még valaki foglalkozna. Na, mindig úgy eszük, hogy a bógja belül legyen, hogy így a szövetet ne zsénálozza. Megkezdtem középről, és kereken megy. Állandóan kereken volt. Így összetesszük a cénát, a spárgát is ugyanúgy, átcsavarjuk, összefogjuk, meghúzzuk, lesz egy ilyen éves dolog, és akkor át tudsz széjálni. Na, megjött a segítsége. Ez engemet megbíz? Megbízom. És még nagyobb bácsikot is meg kell bírjon. Téged megbíz? Megbízom. Egy igazi traktort? Hát azt nem tudom. Hát nem traktornak csináljuk, Zola. Te mit csinálsz? Várom a rugókat belé, Zola. Hogy nem mozduljanak el, ide ne látod, de a gútnihoz hozzávarjatató, hogy nem mozduljanak el. A traktor ízésben rugó, nem? Nincsen. Ha modern világ van,
Most már a traktorülésekben szivacsot tesznek. Így néz ki alulról. És igazából is így fog? Hát a biztos, igazából, mikor lekötözítató, vatát teszenről, tengeri füvát, igazából így fog kinézni. Az alja? Igen. Mi az a tengeri fű? A földközi tenger mossa ki a partról, és azt összeszedik a bácsik, és megszállítják, felcsavarják, és akkor mi ki kell csavarjuk. Honnan? Ott hátul, a tengeri fűcsavarőgéppen. Van az a kándelcérnó, ráadásul várunk, az lámbő van, és kándelből, van az a gyapotcérna, már vartata, és vannak azok a kötözős pargák. Nyilván kötözítette a széket le. Na most a többit visszateheti. Na, a spargák fel vannak húzva. Ezt úgy hívják, hogy csúszósbok. Akkor lehúzom, és színbe kell húzni, és alul csavarok egyet. Így le van húzva, úgy mondjuk, akkor kiigazítsuk még egyszer, hogy rugók állnak jó, akkor véglegesítsük a kötözést. Most már rendes bogot teszünk. Meghúzom, ráhúzódik, az soha az életben nem mozdul. Ez egy szimpla búlés cég, de amelyik ott széles rugózik, az úgy hívják, hogy féderkantos. Akkor rugó szélire van, és akkor itt még felkötözzük ilyen formában, körülbelül aztán 5, 6, 7, 8 centire, rükagmérő 8 centire. Akkor kereken jön a drót, és akkor úgy vászonozódik le, és akkor úgy jön a tengeri fű, vagy a cseppű, vagy az afrik, és közepében botos, akkor megint rántvászon. De ez úgy hívjuk, hogy burlészék. A búléról ráhagyunk 10 centit. Úgyhogy 36, 56. 56x56-os kell. Az a tengeri fű, amit Olaszországból hoztak Bálába. Így tengerből szedték ki, és ők az emberek így felcsavartak. Na most azt mi ki kellett csavarjuk. Így, várj. Na most tessék hajtani arra felé. Úgy, te nyugodtan. Tehát azt kell állni, csavarjuk ki. Nyugodtan. Na, amikor annyira kicsavarjuk, most tessék visszafelé hajtani, hogy lazuljon vissza. Még tessék, még. Azért már mikor csavartuk, saját magától ő megerősödött, felcsavarodott, és akkor visszalazítottuk. Akkor már könnyebben lehet tépni. Ez egy vatatépőgép, ebben rongyot, és 2 henger között megy vé, és ezt téptek el. Nagy fordulattal forog, és lassan
le van szorítva rugóval, ez a két henge, a botó eszközött melyen, és akkor fellazítsa. Na így készül a zsákvászon, felcsavarjuk a tengeri füvet, szeggel lefogassa. A lábat azért csinálják így magasabbra, hogy a csapja ne szakadjon ki a hama. Teszünk tengeri füvet. És a tengeri fűre vatát. Ezelőtt nagy gépekkel napjából megtéptünk 100 kilókat esni. Most ide kell 1 kiló se. Na. Ötvenöt. Azt mikor húzzuk így elő a szövetet, úgy hívjuk mi, hogy spanolás. Következik a díszegeknek a kijelölése. Ütünk a sarkára, ide.